Kedves nézőink, Panasz Láda című rovatunk következik, amelyben a Móricz Zsigmond utca egyirányosításával foglalkozunk. A nyáron több utcában történt forgalmi rendváltoztatás. Ezek közül az egyik a Móricz Zsigmond utca 10 és 18 közötti útszakasznak a Móra Ferenc utca felől a belváros irányába való egyirányosítása volt. Az intézkedés sokaknak nem tetszik, főleg azért, mert a szomszédos Frankelleo utcában is ugyanabban az irányban lehet csak haladni, így az arra közlekedőknek nagy kerülőt kell tenni a városrészben, hogy úti céljukhoz érjenek. Egyesek szerint sokan figyelmen kívül hagyják a változtatást, és a tiltott irányban is használják az úttestet, mások azért panaszkodnak, mert a családsegítő szolgálat melletti murvás területen vonulnak át a megtévedt autósok, amivel rontják az út minőségét. Az önkormányzat építési és városgazdálkodási irodája szerint a kialakult parkolási szokások miatt szükséges volt a forgalmi helyzet rendezése. A leszűkült úttest nem alkalmas a kétirányú forgalomra, ami miatt rendszeresen forgalmi veszélyhelyzetek alakultak ki. Azt is közölték, hogy az intézkedéssel kapcsolatban kapott visszajelzések a beavatkozás szükségességét nem vonták kétségbe. Azonban több olyan észrevétel érkezett, hogy az útszakasz haladási irányával nem értenek egyet. Megkérdeztünk néhány környékbeli lakost, hogy mit gondol a változtatásról. A vélemények vegyesek voltak. Jó napot kívánok, egy pillanatra legyen szíves várni, hadd kérdezem meg, mi a vélemény arról, hogy itt az utcát egyirányították egy szakaszon? Hát valamilyen szempontból jó, mert így elég nehéz volt eddig a közlekedés. Tehát így két kocsi nehezen fért el, mivel itt az út mellett parkolnak. Tehát ilyen szempontból szerintem itt sokkal jobb. És az, hogy itt az utca közepe van lezárva? Nem okoz gondot? Hát szerintem nem okoz gondot. Tehát ahogy lehet, szerintem meg tudják oldani. Én úgy gondolom, hogy van rá lehetőség megoldani. Jó, hogy most itt tudunk nyugodtabban parkolni, de nagyobb kerülőt kell tenni néha. Tehát végülis van előnye is, meg hátránya is. Hát mivel nekem nincsen kocsim, én szerintem egyet értek vele, mert itt rohangáltak össze-vissza mindenféle autók, és volt így, hogy én is aggódtam. Szerintem jó ötlet volt. Hát semmi különbség nincs, mert ugyanúgy mászkálnak vele szembe a forgalomnak, úgyhogy utcáguldoznak itt minden vihar. Úgyhogy semmit nem tapasztaltam jobbat. Az építési és városgazdálkodási iroda, figyelembe véve a kialakított rendszer tapasztalatait, a problémamentes közlekedés és a lakóépületek közötti bolyongás megszüntetése érdekében a haladási irányt megfordítja. A helyzet végleges megoldása érdekében azt tervezik, hogy a közeljövőben az útszélén parkoló autók elhelyezését a lakóépületek mögötti belső udvarban biztosítják, új parkolók építésével és a teljes belső terület rendezésével. Amikor majd a munkák befejezése után felszabadul az úttest és alkalmas lesz a kétirányú forgalomra, a szabályozást megszüntetik.